ez kettős küldetés, az egyik, hogy a magyar olvasók ismerjék meg. Hát a Hunyadi Jánosról tudunk sok mindent nyilván, meglepő sokat nem. Tehát egyrészt el kell a fiatal olvasóknak mondani, az idős olvasók ismereteit is lehet azért bőven még bővíteni. De hát legalább ilyen fontos küldetés volt az, hogy mondjuk már el végre ezt a történetet a világ minden részén, a déli harangszót, a Nándorfehérvári. Tehát szerintem ez a győzelem 1456-ban ez nem csak a magyar történelemben egy kimagasló esemény, hanem egész Európa történetére hatással volt. Csak valahogy úgy elsikkadt, tehát mi ezt nem tesszük ki a kirakatba, és ezt mindig egy botor dolognak tartottam, hogy a tragédiákat, a népírtásokat, a szörnyűségeket tesszük a kirakatba, holott amellett bőven lehetne olyasmit is elmesélni, ami tökéletesen pozitív, és ráadásul igaz. Tehát nekünk ugye megvan az a szerencség, hogy nekünk nem kell történelmet kitalálni, mert van. Jó napot kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket, hallgatókat. Ez itt az 50-en túl című podcast műsor, melynek én vagyok a házigazdája, én Bozai Gergely vagyok, és mielőtt bemutatnám mai vendégünket, arra kérnék mindenkit, aki szokta nézni a műsor, de még nem iratkozott föl, az tegye meg, és ha tetszett a műsor, akkor lájkolja, vagy ossza meg. Be is mutatnám mai vendégemet, aki már szerintem sokak számára egy ismert író. Bán Jánost hívtam meg a mai adásunkba, akit talán Bán Mór néven jobban ismernek a kedves nézők, ilyen néven írja jobbnál jobb regényeit, és ő író, újságíró és egyben Kecskemét alpolgármestere. Köszönöm szépen, hogy eljött és elfogadta a meghívást. Köszönöm, hogy itt lehetek. No hát csapjunk is bele. Az első kérdésem az lenne, hogy amikor ön pályát választott, ez honnan jött ez, hogy én író szeretnék lenni, esetleg emlékszik-e valamilyen gyerekkori emlékre, vagy esetleg úgy alakult, hogy a családban már volt erre precedens, vagy egyszerűen csak az élet hozta így, hogy nagyon szerette a magyar órákat, és írta a kis dolgozatokat. Hát a magyar órákat szerettem, de nem ez volt a lényegi szempont. Sőt, a helyzet az, hogy én nagyon hosszú időn keresztül tehát bennem föl sem merült az, hogy író legyek. És maga az írás, mint tevékenység, az ettől függetlenül elég korán megjelent az életemben. Én ezt el szoktam ilyen kicsit viccesen mesélni, hogy 8-os korom végén, 14 évesen én próbáltam a magyar jegyemen javítani egy kicsit. Nem álltam túl jól a tanév végén, és azt a körmönfont tervet találtam ki, hogy írok egy regényt gyorsan, így néhány héttel a tanév vége előtt, és hát hogyha azt sikerülne kiadatni valahol, akkor a magyar tanáromat az biztosan meggyőzni, hogy 3-as helyett 4-est adjon, mert ez nagyon kellett, az a egyen jobb jegy. És az a helyzet, hogy ha nem is regényt, írtam egy tudományos, fantasztikus elbeszélést, és bevittem egy osztálytársammal, lelkesen bevittük még pár oldalát a megyei napilap szerkesztőségbe, ugye én kecskeméti vagyok. Ez a Petőfi Népe napilap volt, ami akkoriban igen nagy példányszámban jelent meg. És sikerült ott egy olvasó szerkesztőt, Gál Sándort meggyőzni, hogy olvassa el. Ő biztatott tulajdonképpen, és óriási szerencsém volt, mert valóban folytatásokban leközölte az újság. Ez 1983-ban volt. 14 évesen, és megkaptam a 4-est, ennek köszönhető a magyarból, de ami ennél fontosabb, hogy óriási sikerélményt jelentett. Tehát nagyon sokan olvasták az újságot,
És hát egy nyilván azért meglepő volt, hogy egy 8-os diák egy ilyen folytatásos történetet ír, és ez egy nagyon-nagyon pozitív élményként maradt meg bennem, de arra emlékszem, hogy ettől függetlenül eszem ágába se volt, hogy én majd egyszer ilyesmivel foglalkozom. Mindig úgy voltam ezzel, nagyon szerettem olvasni, rengeteget olvastam, de mindig egy picit ilyen borzongató csodálkozással néztem, hogy úristen, milyen nehéz lehet írónak lenni, mert az milyen sok időt, munkát, energiát jelent, hogy ott ilyen vastag könyveket megírnak. De hát ugye egy rokon szakmát választottam, vagy egy olyan az újságírást, ami azért a magyar irodalomban nagyon sok író és költő számára mindig egy nyugatosoknál, ugye Kosztolányi, Ady Endre. Hát vagy Jókai Mór, Mixát. Tehát, hogy szerintem ennek erős a hagyománya. Ez csak zárójelbe jegyzem meg, hogy én ezt azért tartom egy jó metódusnak, mert az újságírói munka szerintem nagyon komoly élettapasztalattal és életismerettel ajándékozza meg az újságírót, amit értelemszerűen fel tud használni más művek megírásában is. Úgyhogy én nagyon későn vonzódtam igazából az írói pálya felé. Katonakoromban úgy sokat gondolkoztam rajta, ilyen hosszú őrségek idején, hogy milyen történeteket tudnék kitalálni, és akkor leszerelés után, mert tulajdonképpen a családalapítás kezdetén jutottam el oda, és paradox módon nem csak jó könyveket olvasva, hanem nagyon sok, ugye dömpinge volt akkoriban a fantasy, meg sci-fi regényeknek, óriási példányszámban, meg sok-sok könyv jelent, meg sok cím, és ezek közt nagyon sok vacak volt. És egyik másikat olvasva arra gondoltam, hogy szerintem ennél jobbat tudnék írni, és akkor nyilván az emberben ott motoszkál egyfajta ilyen közlési szándék, hogy én bennem nem maga a közlés, hanem a történetmesélés szándéka volt erős. Úgyhogy elkezdtem írni egy fantasy történetet, ami aztán egy 4 kötetes regénysorozat lett, tehát rögtön egy nagyon hosszú mű volt, és tulajdonképpen ennek a megjelenése után már mondhatom folyamatosan publikáltam könyveket, novellákat, regényeket, de nagyon hosszú idő vezetett el odáig, a történelmi regényekkel kezdtem foglalkozni, mire én magam is úgy gondoltam, hogy most már akkor tulajdonképpen ez olyan, mintha író lennék. És közben akkor még újságíróként is dolgozott valahol? Tehát volt egy fix munka. Egész mostanáig nekem mindig volt egy fix munkám, tehát az írás... Az önmagában nehéz kenyér. Nehéz, szerintem nagyon-nagyon kevesen élnek meg, csak hát Jókai Mór talán megélt, mint író, vagy ma is van. Most szerintem. Is vannak talán olyan szerzők. Szerintem van talán egy-két tucatnyi szerző, igen. De alapvetően ez egy nagyon, hát ez egy kis piac, és én így van, tehát újságírói munkát végeztem. Milyen területen, mint belpolitika, vagy kultúra, vagy nem volt így felosztva? Én ennél a megyei napilapnál kezdtem dolgozni, a Petőfi Népénél. Voltam én bírósági tudósító, rendőrségi tudósító, honvédségi tudósító, aminek köszönhetően eljutottam olyan hadszínterekre, ahol a magyar honvédek akár békefenntartóként, vagy más megbízással részt vettek Afganisztánban, Irakban. Voltam önkormányzati tudósító, és hát úgy, ahogy ugye emelkedtem a szakmai ranglétrán, szerkesztő lettem, főszerkesztőhelyettes, és későbbiében én megyei napilapoknak voltam a főszerkesztője. És akkor szépen így vezetett az utam, más megyékbe, Szolnokra, Egerbe, dolgoztam néhány évet Budapesten. Később az M5 kulturális csatornaigazgatóként dolgoztam néhány évet, és most az elmúlt 2-3 évben vezetett vissza az utam Kecskemétre, ahol a kulturális ügyekért felelős alpolgármesterként dolgozom. Tehát akkor így a kultúra az mindig ott volt igen. Érthetően. Egyébként, amikor elkezd írni egy regényt, novellát, akkor ez inkább egy ösztönösen jön, vagy ilyen mérnöki típus, hogy előre elgondolja, hogy milyen történetet fog megírni. Illetve egy másik kérdés, ami régóta motoszkál bennem, hogy ugye Bán Jánosként született, és akkor a Bán Mór névez már az elejétől
ezen a néven publikált, és ha igen, miért ez a név lett Aha. a választott név? Hát akkor kezdjük az utóbbival. Hát szerintem ugye ez a 8-os koromban még Bán János néven jelent meg ez a történet. A későbbiekben, ugye ez egy nagyon izgalmas időszak volt, én a 90-es évek vége, 2000-es évek legeleje korábban csöppentem bele ebbe a világban, és akkoriban még talán nem is kevés ideig dívott az, hogy a könyvkiadók nem nagyon kockáztattak magyar szerzőket magyar néven megjelentetni. Tehát nagyon sok fantasy regény, sci-fi regény, amit magyarok írtak, azok mind angol, vagy nem tudom, ilyen külföldies, hát általában angol száz néven jelentek meg. Ez jobban hangzik. Jobban hangzik, a piac jobban bízott a külföldi szerzőkben, ez nagyjából akkoriban változott meg, úgyhogy a sci-fi történeteim Kim Lenshagen néven jelentek meg, viszont a fantasyk már Bán Mór néven, mert a fantasy regényeim azok a magyar mondavilágból merítették így a hátterüket, abból építkezett a világ, és amikor beszélgettünk a kiadóval, a Kerobion kiadóval, Nemes Pistával, akkor mondtam, hogy ez hülyén néz neki, hogy most az is egy valamilyen külföldi néven. Úgyhogy tulajdonképpen 2000-ben a 1000 éves háború volt az első regény, ami megjelent tőlem, és az már Bán Mór néven jelent meg, és hát értelemszerűen nem nehéz kitalálni, hogy Jókai iránti tiszteletadása a legmeghatározóbb. Meg hát kerestem egy olyan írói nevet, ami úgy talán jól hangzik, és akkor úgy voltam vele, hogy hát ez milyen, hát még próbáltam így a kiadónak mondani, hogy milyen jó lesz majd, ugye Bán Mór az csak 6 betű, és majd ha sokat kell dedikálnom, akkor milyen gyorsan 6 betű. És ehhez képest ugye mai napig is Bán Jánosként írom, tehát nem, nincs írói dedikálásom, de a lényeg az, hogy ez egy ilyen, tényleg egy lassú folyamat volt, hosszú idő vezetett el odáig, hogy igazából már rendszeresen publikáltam. A másik kérdése vonatkozom meg, nagyon szeretek tanítani kreatív írást fiataloknak, és mindig elmondom, hogy ez alkati kérdés, hogy ki hogyan ír. És valóban van a mérnök, aki úgy tud írni, hogyha előre pontosan lát minden részletet. Megkomponálja, a fejében van. És ez működik. Én nem ilyen vagyok, és a másik típus meg a kicsit intuitívebb, egy kicsit szertelenebb, aki nyilván van egy elképzelés, nekem is, hát főleg egy történelmi regénynél maga a vázlat az a kronológia, hogy mi történik Hunyadi Jánossal, pontosan tudjuk, hogy mi történt vele ekkor. Az ad egy vázlatot, amit használok én is íróként, de azon belül, hogy a regényesítés, maga a regény cselekmény, a karakterek hogy mozognak, én azt nem tervezem meg minden részletében előre. Ennek lehet olyan következmény, hogy ettől egy kicsit még elágazóbb, meg hömpölygőbb lesz a történet, de én azt szeretem, hogyha azok a karakterek, amiket én íróként megalkotok, azok azért élik az saját életüket, és sokszor, ha van is a fejemben egy elképzelés, hogy most a következő fejezetben XY mit fog csinálni, hát azért előfordul, hogy nem azt csinálja, mert a karaktere nem azt diktálja, és ezt én hagyom. Átírt dolgokat gondolom. Hát igen, szerintem igen, és így számomra élvezetesebb az írás, hogy nem egy nagyon részletes menetrend alapján megírom a szöveget, hanem én hagyom, hogy miközben írom a regényt, kibontsa magát, és ez nekem így íróként ez egy sokkal izgalmasabb időtöltés. Amúgy önt például mennyire motiválja, hogyha egy határidőre le kell adni. Mert ugye az újságírás alapvetően ott főleg ma online világban a pontosság és gyorsaság az fontos. Nyilván egy regénynél azért itt több idő kell, mire elkészül, vagy egy novella, de hát ön is ugye sok könyvet írt, most, ha jól tudom, könyvhéten fog megjelenni egy újabb könyve, igen, majd erről is meséljen, de hogy az jó-e, hogy ha tudja, hogy van egy határidő és le kell adni, mert akkor kvázi jobban rá van az író kényszerítve, hogy persze haladjon, ugye? Hogyne, hát ugye régi közhelyszerű igazság, hogy a határidő és a honorárium a két igazán erős motiváció. Egyébként olyan értelemben érdekes még ez, hogy szerintem az újságírói szakma
abban is segít, hogy az ember megtanul, ha kell, gyorsan dolgozni, gyorsan írni. Nincs Tehát idő vacakolni. Nincs idő vacakolni, ráadásul egy regényírásnál nem maga az írás folyamata, nyilván sok száz oldalt megírni az idő, de maga a szerkezet kialakítása, ha egy történelmi regényről beszélünk, akkor nyilván utána nézni nagyon sok mindennek, tehát az igazán időigényes munkafolyamatokat ez jelenti. A határidők meg az a igazság, hogy mindig is nyilvánvaló, hogy közeledik egy kézirat leadása, az azért tud erősen hatni az emberre. De van olyan is egyébként, amikor el kell engedni, tehát amikor fizikai képtelenség. Amit én szoktam mondani fiataloknak, akik szeretnének szakmai fortélyokat megtanulni, elsajátítani, hogy ha valaki komolyan gondolja az írás, komolyan veszi, és ezt a szándékot, ezt úgy magába építgeti, akkor ne az legyen a kiinduló pont, hogy várja az ihletet. Mert az ihlet az szokott jönni, de az már el kell kezdeni csinálni, tehát nem fordítva csak működik. Valaki ül otthon a szobába, hogy ritkán jön előtte. Hát szerintem olyan is van, de én szerintem amikor az ember úgy este, hát főleg ugye munka után, tehát akinek nem ez a én gondolom, ön is akkor tud írni, természetesen. Este, éjszaka, hétvégén, szabadság alatt. És hát azért őszintén, szóval nagyon sokszor ilyenkor nem érez az ember határtalan kedvet, hogy egy végig dolgozott stresszes nap után most akkor kezdjünk el írni, mert akkor most inkább foci meccset néznék, vagy bármit, teljesen mindegy. Kirándulna. Bármit, hogyne. De hogy ha ezért mondtam azt, hogy ha valaki ezt a szándékot úgy komolyan építi magába, akkor le kell ülni, csinálni kell, és ha jó az, amit ír, akkor az ihlet, vagy a flow, vagy sokféle kifejezés lehet már, tehát el fogja kapni a fonalat, és akkor már ez egy gördülékeny történetté válik, de ez nem mindig van így. Hát ez ugyanolyan, mint minden kreatív munka, hogy fizikai állapottól, stressztől, millió dologtól függ. Amit szoktak mondani, és ugye hát emlegetjük itt Jókait, meg a nagyon profi írókat, akik főállásban tulajdonképpen minden áldott nap, a napjuk egy részét arra szánták, hogy ők írtak. Általában reggeltől délig, vagy kora délutánig. Szerintem a legtöbbünknek ez nem adatik meg, úgyhogy marad az, hogy amikor van szabadidő, amikor egy-két órát el lehet csípni, akkor érdemes, tehát én ezt egy nagyon jó úri sportnak tartom. Tehát azt gondolom, hogy kreatív dolog, és nem feltétlenül, ezt szoktam mondani fiataloknak, hogy nem mindig az a cél, hogy az ember publikáljon egy könyvet. Tehát én biztos vagyok benne, hogy sokszor ez egyfajta terápiának is felfogható. Igen. Amúgy volt itt vendégem a műsorban, Laczfi János íróköltő, és ő is mondta, hogy hát bizony sokszor van az, amikor nem jön rögtön az ihlet, de tudja, hogy akkor is valamit meg kell írni. Igen. Meg ő is tart kreatív írást így felnőtteknek, és mondta, hogy legkülönfélébb területekről van, aki ilyen terápiás jelleggel jön, vagy hogy van egy története, amit megírna, vagy kiírna magából. Hogy ez egy jó dolog. Itt most két kérdés is közben meg eszembe jutott. Az egyik, hogy ön szokott-e így a könyveiről szóló mondjuk kommenteket, kritikákat olvasni, illetve hogy ugye a történelmi regényből már nagyon sokat írt. Én úgy látom, ez egy népszerű műfaj most. Ennek mi lehet az oka, hogy most ilyen népszerű? Hát kezdve szoktam olvasni kommenteket. Szerintem mindenki, aki a pályája elején van, akkor sokkal érzékenyebb ezekre a dolgokra. Főleg hát nyilván, hogyha kritikus, meg negatív. Nem csak jót írnak. Nem csak jót írnak. Én azért azt látom, és most nem csak a saját könyvem, úgy általánosságban, hogy a mai közeg az ilyen hiperkritikus. Tehát mindenki mindenhez ért, végtelen erős és határozott véleménye van. Mint a focihoz is mindenki. meg a vírusok. És mindenhez is. Tehát, de ezzel nem tudunk mit kezdeni, az online tér ennek lehetőséget ad. Egyébként csak zárójelbe jegyzem meg, hogy nem véletlen, hogy az úgynevezett hivatalos kritika, mint műfaj, azért el is tűnik lassan a szintéről, mert mindenki kritikussá válik. Tehát most, bocsánat, nem kell ahhoz szakértelem, hogy valaki kritizálni tudjon bármit, meg is teszi. Ettől függetlenül
én szerintem azért érdemes elolvasni a kommenteket, vagy ha akár, hát nyilván a pozitívot azért, mert jól esik az embernek, hogy tetszik, amit írt valakinek, de sok igazság van általában a kritikus megnyilatkozásokban is, és én mindig azt mondom, hogy végtére, és hát kinek írunk? Hát az olvasóknak. De olvasóból is rengetegféle van. Amitől én óvom általában azért a kezdőszerzőket, az az, hogy túl komolyan vegyék. Tehát alapvetően az a nagy igazság, és most ellenmondásnak fog tűnni, amit mondok, két állítást tudok ezzel kapcsolatban megfogalmazni. Az egyik az, hogy magunknak írunk. Tehát amit írunk, azt tulajdonképpen a mi gondolatainkat formázza, és önti írott szöveggé, és mi vagyunk, tehát olyasmit, én is arra jöttem rá mindig, hogy olyasmit írok, amit én szívesen olvastam volna, vagy olvasnék. A másik állítás, ami ennek teljesen ellent fog mondani, hogy semmi értelme önmagunknak írni, mert a közönségnek írunk. De a kettőnek mégis olyan formában van szerintem köze egymáshoz, hogy még csak magunkból tudunk kiindulni. A nagy kérdés az, hogy a kettőnek van-e keresztmetszete. Tehát amit a magunknak, a magunk ízlése, a magunk világlátása szerint megfogalmazunk, arra van-e fogékonyság? Nem biztos, hogy van. Tehát nagyon sok olyan kiváló szerzőt ismerek, aki nem tud megszólítani, vagy nem is akar megszólítani szélesebb közönség. Nem jut el annyira közönség. Nem rezonál olyan mértékben, de attól az még nagyon komoly irodalmi teljesítmény és nagyon jó mű. Csak nem adnak el belőle például. Így van. Ez millió kérdést fölvet. Én mindig azt próbálom megfogalmazni, hogy például én nagyon nem szeretem azt a szerintem mesterséges megkülönböztetést, hogy magas irodalom, meg nem tudom, populáris irodalom. Van irodalom van, ugye? Igen, és ki mondja, ki az, aki ezt meg tudja határozni. Nyilván tudom, hogy van, tehát érzékelem én is, hogy vannak, persze van ponyva, van ilyen, olyan, amolyan, meg értem, hogy amit magas irodalomnak tartunk, vagy ami elfogadott, vagy kanonizált, az miért az, de az én számomra a ideális korszak ilyen szempontból a magyar irodalomnak az az időszaka, Jókaiék, Mikszáték, Gárdonyi, amikor, ha belegondolunk, ez nehezen értelmezhető lett volna ez a megkülönböztetés. Akkor is volt vásári ponyva, tehát filléres, garasos könyvek, de tulajdonképpen Jókai az nem ponyva szerző volt. Értelmezhetetlen volt a kérdés, tehát a közönségnek írtak a szerzők, és voltak sikeresek, és voltak kevésbé sikeresek. Ez az egy, ami talán megkülönböztetésként működött, de hogy rövidre zárjam, szerintem nagyon nagy jelentősége van annak, hogyha valaki időt, energiát szán arra, hogy írjon mondjuk jelen esetben, vagy zenét szerezzen, teljesen mindegy, valamilyen kreatív munkát végezzen. Képzőművész. Vagy így van. Hát azért nem mindegy, hogy azt most 5 embernek csinálja, a kollégáinak csinálja, a hasonszörű alkotók egymást megdicsérik, vagy elküldik a francba, vagy mégiscsak van egy közönség, aki várja azt, hogy mi lesz a következő produktum. Szerintem ez az igazi mérce. Igen, hát azt gondolom, hogy önnek azért a közönség az már megvan, már csak azért is, mert ugye a Hunyadi regényekből készült ez a, mondhatjuk, hogy nagy sikerű nemzetközi koprodukcióba készült filmsorozat, én is láttam, nekem is tetszett. Igazából ezzel kapcsolatban kérdezném először arról, hogy azt tudom, hogy a történelem mindig is érdekelte, akár csak engem, és hogy hogyan született meg az ötlet, hogy erről, ugye nem is tudom, még ugye most is, amit leadott könyvet, az is a Hunyadiról szól, tehát akkor pontosan nem tudom, ez sokadik Hunyadi témájú könyv, hogy ennek hogy jött az ötlete, és hogyha beszéljünk utána kicsit a filmről is, hogy hogyan tudta meg, hogy ebből egy film lesz, és hogy önt mennyire vonták be ebbe a munkába, mert ugye, ha jól tudom, azért a forgatókönyvbe nyilván le kellett rövidíteni, tehát annyi minden, persze, amit ön megírt, igen. Egy 10 részes sorozatba se fért volna bele. Tehát most így több kérdést is összetettem, de akkor... Hát maga az ötlet, az abból a hiányérzetből indult el, hogy
én nagyon hiányoltam olvasóként a magyar könyvpiacról ilyen típusú sokkötetes történelmi regénysorozatokat, amelyek a magyar piacon, ami volt, azok külföldi szerzők munkái voltak. Ugye nekem az egyik ilyen példaképpen volt a Robert Merle francia história sorozata, ami azt hiszem nem tudom, 13 kötetes, és én nem értettem, hogy a magyar írók miért nem írnak ilyen nagy lélegzetű, epikusabb, hosszú regénysorozatokat, mert annyira gazdag a magyar történelem, hogy ez nekem érthetetlen korszaka volt. van, amiről még film se Abszolút. készült. Na ez a másik, igen, hogy a filmművészetünk is nagyon szerintem mostohán bánt a történelmi témákkal. Úgyhogy ez a fajta ilyen elégedetlenség volt az, ami arra vezetett, hogy hát akkor jó lenne ezt megnézni, miért nem kiválasztottunk a kiadómmal, a Goldbookkal, kiválasztottuk ezt a korszakot, amit én nagyon izgalmas. Ez közel áll önhöz, gondolom, Persze. meg mondjuk ez egy olyan korszak, ami dicsőséges, mondjuk ugye. Semmiképp nem akartam olyan korszakot, mert sajnos van a magyar történelemben olyan, ami inkább depresszív és lehangoló, szóval hát az elmúlt 100-150 év az nem túl vidám. Mondjuk, ha Trianonról írt volna könyvet. Két világháború népírtások. Szeretnék, tehát nagyon-nagyon jó téma, de egy első nekifutása én olyan korszakot kerestem, amiben valóban megvan a régmúlt korok dicsősége. Tehát az egy kicsit egyenesebb, őszintébb világ volt. Nem csak dicsőségből áll, tehát borzasztó tragédiák, vereségek sokasága szegélyezte Hunyadi János útját, de azt gondoltam, hogy van ez a mi hunyadi családunk, aminek van 3 nemzedéke, amely egymást követte a magyar történelembe, és ez a 3 nemzedék együtt kirajzol egy nagyszerű parabolát, egy olyan ívét a magyar történelemnek, amivel kapcsolatban sok tanulságot meg lehet fejteni. Úgyhogy hát ez eleve egy nagy lélegzetű tervnek indult, még ahhoz képest is terebélyesebb és hosszabb lett sokkal a sorozat, hogy lesz. Mert hogy a 3 nemzedékből még a Hunyadi János élet történeténél tartok. Most már most utolsó előtti a kötet. Nándor-Fehérvári csata, az már... Az utolsó kötet. Az lesz az utolsó. Tehát most, ami megjelenik könyvhétre, ez a 13. része a sorozatnak, ami Konstantinápoly ostomát dolgozza fel, és hát a lezáró kötet értelemszerűen majd a Nándor-Fehérvári epikus eseményekhez ér el, és hát utána jönnek majd a Mátyás király életét feldolgozó, tehát kötetek, tehát van még sok az munka. Is tervbe van véve. Igen. De hogy ez volt a kiinduló pont, én nagyon bíztam abban, hogy a magyar olvasókat érdekli a történelem. Tehát ugye, ha mindjárt a filmre is rátérünk, de hogy nekem nem volt az kérdéses, hogy önmagában a történelmi témák nagyon vonzzák a magyar olvasókat. A magyar történelmi témák pláne még jobban. Csak nem kapták meg talán az elmúlt évtizedekben sem a irodalmunk által, sem a filmkultúra, meg végtelen mostohán bánt azért. Hát ott még régen ugye az egri csillagok volt, igen. Meg ezek a... Igen, tehát én el szoktam mondani, hogy Várkonyi Zoltán volt az utolsó olyan filmalkotó, aki szívén viselte ezt, és nagyon magas színvonalon a közönséget szórakoztatva készítette el a Jókai, meg a Gárdonyi adaptációt, és utána ez kicsit ugye háttérbe szorult, túlnyomó többségében inkább a depresszív korszakokkal foglalkozó alkotások kerültek előtérbe, ami nem baj, tehát ezekre is szükség van, én csak az arányokat találtam nagyon rossznak, és hiányoltam ezeket a történeteket. Úgyhogy ez volt az egész kiindulópontja. Nagyon hamar kiderült, hogy jöttek a kötetek egymás után. 2008-ban jelent meg az első, hogy hát igen, valóban a magyar olvasókat tényleg érdekli a magyar történelem, ez nem egy olyan... Ezek ilyen jó példányszámba mentek el ezek. Mi se tudtuk, hogy mi lesz. Tehát amikor elindult, ugyanolyan példányszámba nyomta a kiadó a könyveket, mint bármilyen más művet. Hát azért már akkor, ez 2005-8 környékén is már akkor úgy működött, hogy egy új kötet, az 2-3 ezer példányban jelent meg. Tehát ez már régen nincs az, mint amikor felnőttünk, hogy 100-150 ezer példány, meg hát ifjúsági regények voltak többnyire. Na most, de aztán újra kellett nyomni a megjelent köteteket. Az első részből, az első kötetből, nem tudom, 18.-20. Tehát most már nagyon sok utányomást megélt, és összességében ez már egy elég szép példányszámot kirajzol.
akik elkezdték olvasni, meg akik menet közben csatlakoztak, ők egy meglehetősen stabil olvasó közönséget jelentenek. És ez volt az egyik ok és szempont, gondolom a filmesek számára, amikor megtalálták a regényeket. Hát ugye megvan a története, hogy hogyan jutott el a Lantos Roberthez, a kanadai-magyar producerhez az első kötet. Elolvasta, aztán a másodikat, a harmadikat, és tulajdonképpen ő kezdettől fogva biztos volt benne, hogy ezt mozgóképben, játékfilmben vagy tévésorozatban kell úgy visszaadni, hogy ne csak a hazai közönségnek legyen egy színvonalas produkció, hanem ezt a világ minden részén le lehessen vetíteni. És itt ez erősen találkozott az én céljaimmal, mert ugye ez kettős küldetés, az egyik, hogy a magyar olvasók ismerjék meg. Hát a Hunyadi Jánosról tudunk sok mindent nyilván, meglepő sokat nem. Tehát egyrészt el kell a fiatal olvasóknak mondani, az idős olvasók ismereteit is lehet azért bőven még bővíteni. De hát legalább ilyen fontos küldetés volt az, hogy mondjuk már el végre ezt a történetet a világ minden részén, a déli harangszót, a Nándorfehérvári. Tehát szerintem ez a győzelem 1456-ban ez nem csak a magyar történelemben egy kimagasló esemény, hanem egész Európa történetére hatással volt. Csak valahogy úgy elsikkadt, tehát mi ezt nem tesszük ki a kirakatba, és ezt mindig egy botor dolognak tartottam, hogy a tragédiákat, a népírtásokat, a szörnyűségeket tesszük a kirakatba, holott amellett bőven lehetne olyasmit is elmesélni, ami tökéletesen pozitív, és ráadásul igaz. Tehát nekünk ugye megvan az a szerencség, hogy nekünk nem kell történelmet kitalálni, mert van. Igen, bár mondták, hogy vannak azért fikciós elemek is a filmben, de hát erre ön is mondta, hogy ez egy történelmi regény, ahova, tehát hogy a Egri csillagokban is benne volt ugye Jumurdzsák, aki. Persze. Tehát, hogy itt is aki azt várta el, az rossz lóra tett, mert ez egy játékfilm volt, egy sorozat ráadásul. Tehát, de ez egyébként egy szórakoztatónak ez egy mondatcsinált probléma. Tehát igen. Egy történelmi játékfilm vagy tévésorozat az nem dokumentumfilm. Megjegyzem, egy történelmi dokumentumfilmben se biztos, hogy minden a helyén van. Tehát azért, főleg, ha középkorban. Ha már két történész is össze tud veszni. Tehát nem, a választóvonal nem ott van, hogy mik a tények és mik a fikciós elemek. A tények jelentős része se feltétlen kőbevésett bizonyosság. A történelmi események jelentős része szemlélettől függ, hogy hogyan értékelhető. De nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ezek fikciós művek. Még akkor is, ha a történelmből merítik a témájukat. És jó példa az Egri csillagok, de tulajdonképpen a világirodalom millió példát tud arra hozni. Nem az a dolga. Gárdonyi Géza soha nem azt állította, vagy válteszkodott, hogy kérem, amit én leírtam a könyvben, az így történt. Azt mondták, hogy olvassátok el, mert ez egy nagyon izgalmas korszak. És ha megszereted, mint olvasó, hogyha közel kerül hozzád az egri hősök élettörténete, vagy bármelyik történelmi korszak, akkor vedd a fáradtságot, és olvas utána a tényirodalomban, a történészek szakmunkáiban. Tehát én mindig azt gondoltam, olvasóként is azt tapasztaltam, hogy egy jó történelmi regény vagy film, az belépőkapu a történelem tudomány felé. Hogy felkelti az érdeklődést, vagy mondjuk a mai fiatalok, akik annyira már nem olvasnak talán sok könyvet, de megnéznek egy ilyen filmsorozatot, én úgy tudom, sok fiatal nézte, meg ugye nemzetközi produkció, és azt mondta, hogy hú, hát ez tényleg milyen érdekes, és akkor utána máshogy megy be adott esetben egy történelem órára. Igen, mert a történelemtanítás, hát legyünk őszinték, nem túl érdekes. Ezt megerősítjük. Csak évszámokat kéne szerintem tanulni, nem jól tanítjuk a történelmet. Tehát szárazon, végtelenül, poroszos módon, igen, nem segítjük a gondolkodást, tehát az, hogy egyébként mi történt, milyen háttér események, ha ezt nem így csinálják, akkor mi történik, milyen döntési lehetőségek voltak, akár a 15. században, vagy bármelyik korszakban. Én magam is mindig rácsodálkoztam, hogy van az unalmas törióra, és vannak nagyon jó regények. Hát ez a feladata egy történelmi regénynek, vagy egy filmnek, hogy megszerettesse, és azt mondja, hogy figyelj, de olvasó vagy néző. Ez egy elképesztően izgalmas
világ. Meg egy élményt kell nyújtani, élményt mondjuk ad. egy film az tud egy élményt nyújtani. Hát hogyne az a helyzet, hogy nem csak a magyar, szerintem minden kultúrtársadalomnak a történelem képe az nem a tudományból építkezik, hanem a kultúrából. Tehát a drámairodalom, a regényirodalom, a film, és egyre inkább a mozgókép és a tévésorozat, ami dermesztő nagy mértékben formálja a gondolkodásunkat, meg azt, hogy gondolkodunk a múlt bizonyos korszakairól, ami bizonyára egy történész szemszögéből nem túl jó, mert ő meg azt mondja, hogy ez nem így volt, meg de a kettő nem egymás ellen van, és nekem azzal soha nem volt semmi problémám, hogy bármelyik történész azt mondja, kérem, megnéztem a Hunyadit, és akkor én elmondom, hogy én úgy tudom, hogy ez azért nem egészen, mondja el, hát hogyne. És szerintem a legtöbb néző, aki szerette a Hunyadit, vagy megnézte a Napóleon filmet, vagy bármelyik történelmi filmet, azt örömmel meghallgatja azt, hogy egyébként mit mond a történész. De azt számon kérni, hogy miért nem úgy volt a játékfilmben, a regényben, vagy a tévésorozatban, hogy azt ő gondolja, az talán egy kicsit botor dolog, mert nem az a dolga, hogy ő versengen egy történet. Az az ő szakmája. És vitatkozzanak el a történészek egymással, hogy ki hogy látja azt az adott korszakot. Erre is van példa, hála Istennek, mert így formálódik a tudomány, de tulajdonképpen ez a kultúra, meg a tudomány nagyszerűen ki tudná egészíteni egymást, ha mindenki számára egyértelmű lenne, hogy minek mi a dolga. Egy kitétel, és ezt azért nyilván a történészek is gyakran emlegetik, hogy vajon mindenki tudja-e, hogyha megnéz egy filmet, vagy elolvas egy regényt, hogy amit abban olvasott, vagy látott, az nem biztos, hogy minden részletében úgy volt. És szerintem azért többnyire igen. Igen. Arra emlékszik egyébként, amikor megtudta, hogy ebből egy film sorozat készül a regényei alapján, akkor ezt honnan értesült róla, illetve, hogy amikor készült a forgatókönyv, akkor önt ebbe a munkába mennyire vonták bele így. Hát én arra emlékszem, hogy egyszer csak kaptam egy telefonhívást az egyik producertől, hogy mit szólnék hozzá, hogyha leülnénk tárgyalni, mert ők nagyon szeretnék ezt megfilmesíteni. Hát szerintem minden írónak ez egy álma. Akárki akármit mond, hát az egy nagyon, nagyon klassz dolog szerintem, ha adaptálják valamelyik novelláját, regényet. De 13 év telt el a telefonhívás és a premier között. És kezdetben még játékfilmben gondolkodtak az alkotók. Aztán... Csak rájöttek, hogy ez kevés az idő. Igen, meg akkoriban még a tévésorozatokra nem volt olyasfajta támogatási rendszer, mint ami már az utóbbi években működött. De hál' Istennek eljutottunk. Hát én annak örültem volna, nyilván itt nagyon sok kötet, ugye most a 13. jön, és még egy biztos, hogy lesz, tehát hogy meg van a kiegészítő kötet, ami része is a sorozatnak, meg nem. Tehát azért összességében egy 15 kötetről beszélünk, sok ezer oldal. Ebből bőven lehetett volna egy sok évados, 4-5 évad, minimum 4-5 évados szériát készíteni. Nekünk arra volt lehetőségünk, anyagi kerete, művészi, minden egyéb vonatkozású kerete, hogy egy évadot, 10 részt készítsenek el. Erre volt költségvetés. Tehát azért ez nem Hollywood, de ez is, hát a magyar mozgóképgyártás legnagyobb, legköltségesebb vállalkozásunk. És nagyon izgalmas, kreatív folyamat volt, én kívülállóként, és nyilván bizonyos mértékben bevonódva én ezt nagyon élveztem. Már csak azért is, mert a forgatókönyvírás oly mértékben eltér a regényírás metódusától. Az egy teljesen más műfaj. Én nagyon szerettem. A folyamat végén már tulajdonképpen társ forgatókönyvíróként vettem részt benne, de az oroszlán részét a munkának azt az írócsapat végezte, akik ezzel éveket töltöttek el. Hát, ahogy ön is éveket dolgozott, igen, a regényem. Igen, csak ez egy teljesen más kreatív folyamat volt. Én imádtam. Tehát azzal együtt, ez egyébként fontos, hogy a legelején azt nagyon határozottan el kellett dönteni, hogy ez egy új alkotás. Ami létrejön, az nem az a cél, hogy mindenben a regényeimet keltse életre. A regényeimből épül, mintha egy DNS-ből építkezne, de, az a kiinduló de ez egy új produkció lesz, amire nyilván én szerettem volna ügyelni, és szerettem volna hangsúlyt fektetni, hogy azok a fő
hangsúly elemek, mondani való, hangulat, az visszaköszönjön, tehát azért az valahol benne legyen a végső produktumban, de... De így elégedett volt látva a filmet, hogy... Igen. Én azt szoktam mondani, egy csomó dolgot én nem így csinálom, ha csak rajtam hát ha múlik, ön rendezi, akkor vagy... nem így csináltam volna. Nagyon sok részlet volt, amit én nem úgy oldottam volna meg, de sokkal jobb lett szerintem. Tehát, hogy ez ilyen, van egy néhány apróság, ami ma is azt gondolom, hogy én szerintem azt másképp kellett volna megközelíteni, de a látványvilág ennek a sorozatnak, a színészek teljesítménye, a kreatív csapat, a kaszkadőrök, az egész, a VFX, a rendezők, az írók, tehát hogy én összességében azt tudom mondani, hogy ezt minden írónak szívből kívánom, hogy ezt éljék meg, hogy azért látni, életre kelni azt, amit leír az ember a laptopján, megfogalmaz, és ott van kinyomtatva egy könyvbe. Hát amikor a 10. részt moziban is vetítették, akkor ment a tévésorozat. Igen, ez az utolsó. Az utolsó, ugye, ami Nándorfehérvárosomát mutatja meg, az életem egyik legmeghatározóbb élménye lett. Amikor látni közönséggel, akik végig, ez egy játékfilm hosszúságú epizód volt. Az volt a leghosszabb. Talán 1,5 óra, és tulajdonképpen én magam is velük együtt éltem meg azt, hogy tulajdonképpen ez egy nem gyerekkori, ez egy életre szóló álom, hogy ott van a vásznon, kicsit, mint ahogy gyerekként néztük az egri csillagokat. Tehát ez valami olyan dolog, Nándorfehérvár, amit elképzelni is nehéz volt, mert még a régi illusztrációk alapján is nagyon nehezen tudta az ember elképzelni. És itt megépítették ugye magát egy óriási díszlet. Talán most is megvan ott így van, Fóton. Aki meg akarja nézni. Hát igen, ez egy óriási élmény lehetett. Még én itt a beszélgetés vége fele készültem ilyen gyors kérdésekkel, amire akár mondhat egy szavas választ is, de többet is, ahogy jól esik, akkor mondanám is ezeket. Jó. Van kedvenc történelmi csatája? Nándorfehérvár. Igen, ez sejtettem. Illetve az a helyzet, hogy Nándorfehérvár és Konstantinápoly. Jó. Tehát az olyan drámai esemény sora az emberiség történelmének. Hát ugye ezért most ez a kötet erről szól. Ez a kettő, hát 3 év választja el őket, tehát egy korszak. Jó, akkor 2 is van, nem baj. Mondhat, azért mondtam, nem muszáj egyet. Van-e kedvenc uralkodója? Mátyás király. Jó. Van-e leginkább túlértékelt történelmi figura, akit túlértékelnek? Nekem nincs. Tehát én nem ilyen negatív. Van, aki... Vagy akkor megfordítom, ki az, akit nagyra értékel, most nyilván Hunyadi ide tartozik, vagy Mátyás. Inkább úgy fogalmaznék, hogy van egy olyan történészi szemlélet, hogy a korábban alulértékelt, vagy negatív színbe feltüntetett uralkodókat megpróbálják, hogy nem is volt olyan rossz. És én ezt érdekes, meg nagyon fontos dolognak tartom, de én nem is állíthatom azt, hogy minden középkori uralkodót kedvelek, meg szeretek, de része a múltunknak. Tehát igazából azért nem tudok erre így nem tudnék megnevezni. Jó. Középkor vagy ókor? Középkor. Papírkönyv vagy e-book? Papírkönyv. Ezt gondoltam, fura is lett volna az e-bookot, mondja, és még egy inkább hajnalban ír, vagy éjszaka. Éjszaka. És akkor másnap indul a kecskeméti munka gyakran, ugye? Igen, bár a délelőtti reggeli írás ugye frissebb. Igen, csak akkor igen. Nincs alapvetően, nem akkor tudom. Nálam az alakult ki, igen, hát este éjszaka, és a másnap, ha az ember egy fél órát rászán friss, kipihent elmével, az gyönyörűen helyre ráz olyan részleteket, amíg fáradtan nem biztos, hogy látszott. Tehát meg minden szerzőnek vannak ilyen alkalmazott fortéjai. Még akkor ilyen záró kérdés, hogy ha nem a Hunyadi korszak, akkor mi az egy másik korszakot mondjon a magyar történelemből, de lehet egyetemes is, amivel szívesen foglalkozna. Hát a magyar mondanám az elmúlt 150 év, tehát úgy mondom, hogy a 48-as szabadságharc, vagy az első világháborútól 56-ig, azt nagyon fontosnak tartanám egyszer úgy regény sorozat formájában megírni, ami szerintem helyre tenne néhány olyan dolgot, ami nincs leülepedve még a köztudatban.
Hát reméljük ez is egyszer majd megvalósul. Én további sok sikert kívánok önnek, és köszönöm még egyszer, hogy eljött. A nézőknek pedig köszönöm a figyelmet. Még egyszer kérek mindenkit, hogyha tetszett ez a felvétel, akkor lájkolják, osszák meg, akinek pedig nagyon nem tetszett, az küldje át az ellenségének. Köszönöm szépen.